következő csapatot felkonferálom. Tetrificus Totalus, ez a nevük. Ők az ötös csoport és a Harry Potterből fognak előadni. Ki a hideget nem szereti, hóember nem lehet. Rendőrségi telefonfülke Cardiff felett. Varázslat vagy szemfényvesztés? Perrel fenyegetőzik a Roxford karácsonyi pályáról kitiltott akrobatikus akromantulák tánckar vezetője. Dumbledore nyilatkozik. Hírverő, tessék a hírverő, most extra hangulat Zellerre. Ó, Draco, éppen gyakorolsz? Nem szeretnél egy példát a legújabb hírverőből? Van benne egy cikk, hogyan legyünk hihető Dementor imitátorok címmel. Szerintem használt lennél. Vagy esetleg figyelmetbe ajánlhatom a Mugli származású brit varázslók legújabb kutatási eredményének első publikációját, miszerint Mordekár Malazár igazából Gryffindor Godric harmadunoka öccse. Ebből kifolyólag a Mordekárház igazából a Gryffindor ház részét képezi. Micsoda? Látom, te is hitetlenkedsz, de ha belegondolsz, ez végső soron teljesen logikus, hiszen az oroszlán és a kígyó az ősi időkből származó kiméráknál is megjelenik a kecske mellett, ami eredetileg a Hugrabukház tévesen borznak értelmezett címerállata volt. Hogy merészeled? El az utamból, te idióta! Ajánlok külön figyelmetbe a hangulatzellert is, most ingyenesen kipróbálhatod. Ebből elég legyen! Ó, a tiéd éppen akkora, mint az enyém. Lásd, hogy tudod-e használni. Varázsló párban, de jó! Te Tetrificus Totalus! Nézd, mit csináltál, te ostoba liga! Na várj csak, erről apám még hallani fog! Vajon vagyok a Marlikel? Azonnal változtat visszakörben, nagyon megkesődött! Mi ez? Mi történik? Közelebb tűnnék egy óvakozó kukasszágú szapírtyóhoz, biztos kevésbé riadna meg tőle. Miért jössz egyre közelebb? Most mi történik? Maradj ott, ne közeli! Nem látsz véletlenül a fogatulákat a közelben? Mi a fene történik? Ez a zene az ő. Mondd csak, tudsz táncolni? Történet tanulsága pedig lenne a következő. Lehetünk már szőkék, vagy még szőkébbek, igazából mindannyian kockák vagyunk. Mert ahány ház, annyi baj legyen, de a végén belül mégis tágasabb, mint kívül, hiszen úgy összetartozunk, mint két kicsi legjobb.